Sziasztok! Szeretnék pár könnyítő eszközt hozni nektek, hogyha becsekkol az az érzés, hogy rossz anya vagyok, vagy rossz anya voltam. Ez a téma most egy kedves ismerősöm által jött be az én valóságomba. Ő elmesélte, hogy neki az anyukája úgy érzi, hogy ő rossz anya volt. Eltelt egy hét azóta, hogy ezt ő elmesélte nekem, és arra lettem figyelmes, hogy bennem is éledezik ezzel kapcsolatban valami. Kezdett egyfajta szomorúságérzetem lenni, és nem tudtam igazán megfejteni, hogy miért. És ma reggel ránéztem, és azt mondtam, hogy jó, ne menjünk el a téma fölött, nézzük meg, hogy mi munkálkodik. Egyrészt nekem is 3 gyerekem van, szóval tudom, hogy milyen az, amikor azt gondoljuk, hogy itt, meg itt elszúrtam. Ezt, meg ezt nem így kellett volna. Ez a gyerek biztos, hogy sokkal boldogabb és örömtelibb lenne akkor, hogyha én akkor. És tudod sorolni. És ahogy elindul benned ennek a gondolatmenete, ennek az érzelmi mátrixa, az egy nagyon-nagyon nehéz, egy önhibáztató energiává válik, ami nem vezet sehova. Anyaként az én nézőpontom szerint a legfontosabb, hogy ezzel az energiával, ezzel az érzettel kezdjél valamit. Ha megjelent, ne hagyd tovább menni, ne hagyd rezignáltan tudomásul venni, hiszen minden ilyen felbukkanó, nehéz érzés egy lehetőség arra, hogy megváltoztasd. Főleg a gyerek miatt. Hiszen a múltba visszautazni nem tudsz. De a jelenben mi az, amit megtehetsz azért, hogy ez változzon? Hiszen azt hiszem, ezzel senki nem fog vitatkozni, hogyha egy anya tágas, teres, boldog, örömteli, a választásai örömöt hoznak az életébe, az a legnagyobb hozzájárulás a gyerekhez. Az a legnagyobb ajándék a gyereknek, hogy mutatod, hogy az ő anyja boldog. De ehhez munka szükséges. Ezt nem tanultad, főleg az én korosztályom nem tanulta. Engedjük el azt, fogadjuk el, és engedjük el azt, hogy mert én se kaptam meg. Persze, hogy nem kaptad meg. A te őseid ugye egy olyan érából jönnek, amikor háború, bántalmazás, teljesen más nézőpontok voltak, úgyhogy ezt tisztázzuk ki. Nekünk viszont lehetőségünk van, hogy mást válasszunk. És hogyan zajlik ez a dolog? Első és legfontosabb, hogy állj meg a pillanatban, és amennyire csak tudod, vedd észre, hogy mennyi ítéletet kell a helyén tartanod ahhoz, hogy te teljes magabiztossággal kimondhassd azt, hogy rossz anya voltál. Ez a videó azoknak az anyáknak és nőknek szól, akik legjobb tudásuk szerint az adott helyzetnek megfelelően megtettek mindent a családért és a gyerekükért. Nyilvánvalóan, hogy vannak rossz anyák, erre nem kívánok kitérni, vannak bántalmazó anyák, fizikailag bántalmazó anyák, és vannak drogos, alkoholos, mindenféle olyan szituációban lévő anyák, akik tényleg rossz anyák, ezt kimondhatjuk. De még itt, ezen a ponton még azt sem mondhatjuk, hogy annak a gyereknek az nem volt hozzájárulás. De ehhez mindenkinek ugye a saját életét le kell bontani. Hogy hova vezetett engem az, hogy az anyám drogos volt? Hova vezetett engem az? Ugye tudjátok, van az a mondás, hogy hagyd, ügyvéd volt az apja, persze, hogy ő neki is jól megy, ő is ügyvéd. Hagyd, ügyvéd volt az apja, persze, hogy alkoholistává vált. Hagyd, alkoholista volt az apja, ő is alkoholista lett. Hagyd a fenébe, könnyű neki, alkoholista volt az apja, persze, hogy ügyvéd lett belőle. Ezzel azt akarom elmondani, hogy minden gyereknek van választása, és ezt neked anyaként tudnod kell. Ha az a gyerek felnőtt és tud önálló választásokat hozni, akkor engedd, hogy meghozza azokat a választásokat. De visszakanyarodok az elejére. Szóval hány nézőpontot, ítéletet, kikövetkeztetést kell neked belesűríteni ebbe a mondatba, hogy rossz anya vagyok? Hiszen mihez képest voltál rossz anya? Kinek a nézőpontja szerint voltál rossz anya? Kinek akartál megfelelni azzal, hogy a gyerek nem olyan, amilyennek te elképzelted? Ahhoz, hogy te rossz anya legyél, neked a gyerekedet rosszá kell tenni.
Olyan nincs, hogy rossz anya vagyok, de a gyerekem az tökéletes. Akkor tudom azt mondani, hogy rossz anya voltam, hogyha van ítéletem, nézőpontom arról, hogy a gyerek nem jó. A gyerek rossz választásokat hoz. A gyerek nem azon az úton halad, amit én elképzeltem neki. Ha szeretnéd oldani ezt a nézőpontodat, hogy rossz anya vagyok, mert hogy a gyerekem nem olyan, amilyennek én elképzeltem, vagy nem olyan, ahogyan szerettem volna, hogy mások megítéljék, akkor van az Access Consciousness-ben egy nagyon-nagyon jó eszköz, amit ajánlok neked használatra. Úgy hívják, hogy érdekes nézőpont. Minden, ami feljön benned, hogy hogyan kellene lennie, hogyan kellett volna lennie, használd az érdekes nézőpont kifejezést. Érdekes nézőpont, van egy olyan nézőpontom, hogy elszúrtam a gyereknevelést. Érdekes nézőpont, van egy ilyen nézőpontom, hogy ez a gyerek nem olyan, amilyennek lennie kellene. Érdekes nézőpont, van a gyerekemnek egy olyan nézőpontja, hogy én rossz anya vagyok. És érdekes nézőpont, hogy mindkettőnkben van egy olyan nézőpont, hogy valami itt félrement. Miért van jelentőség ennek? Ha elismered azt, amiben vagy, nem nyomod el, nem titkolod magad előtt, hanem azt mondod, hogy ezen a ponton azt gondolom, hogy lehet, hogy elszúrtam, akkor onnantól kezdve tudsz változtatni rajta. Megnézed, tényleg elszúrtam. Ez igaz? Kérdezzük már meg a gyereket is, hogy ő is így gondolja-e. Vagy csak az elvárásaimhoz képest nem jött létre az, amit próbáltam a gyerekkel megvalósítani. 2. Ha te az ítéleteidet elengeded, minél többet, és ez egy végeláthatatlan folyamatnak tűnik egy ideig, csak próbáld ki mostantól minden ítéletnézőpont a gyerekkel, vagy bárkivel kapcsolatban, elengedem. Ez csak egy nézőpont. Hogy minek kellene történnie, és hogyan. Szóval, ha elengeded, akkor a te élettered egyre tágasabb, egyre teresebb lesz, amiben azok a korábbi ítélkezések, kivetítések, ami szinte bántalmazólag hat a gyerek valóságára, mert megítélted őt, és ugye a gyerek figyel a szüleire, a gyerek nagyon sokáig elhisz mindent a szülőnek, hiszen a szülő van előtte ebben a valóságban, hát csak jobban tudják a szüleim, hogy mit, hogyan kell, mert ha nem tudnák jobban, akkor nem élnénk túl. Tehát muszáj, hogy a gyerek higgyen neked. Ezért, hogyha szépen elkezded magadban, még csak ki se kell mondani, magadban elkezded leépíteni az összes nézőpontot, ami feljön magaddal kapcsolatban, mint szülő, azzal kapcsolatban, hogy te mit kaptál a szüleidtől, és mit nem, és mit kellett volna megkapnod. Milyennek kellene legyen az a gyerek? Ezeket elkezded elengedni, egyre tágasabb térbe létezel, és itt van lehetőség, hogy megváltozzon bármi. Akár a gyerek felszabadul az ítélet alól, és ezáltal tud kommunikatívabb lenni, bátrabban fejezi ki az érzéseit, a gondolatait, hamarabb megosztja veled. És ezen a ponton már egyenrangú félként tudtok beszélgetni. Legyél kíváncsi a gyerekedre. Miért szeretné azt választani? Mesélj nekem erről, mi van itt, mit gondolsz, mit hoz az neked majd, mi lesz ennek az ajándéka? És ebben a térben higgyétek el, hogy csodák történnek. Szóval tekints arra a gondolatra, hogy rossz anya voltam, áldásként a pillanatban, ha képes vagy beleállni, és végigvinni ezt a folyamatot, hogy oké, akkor most álljunk meg, és nézzük meg, hogy ez igaz-e. A múltat nem tudod megváltoztatni, milyen jövőt hozhatsz létre. És ezt a jelenbe kell csinálni. És a jelenben úgy tudod megtenni, ha tényleg tiszta lappal indulsz, és azt mondod, hogy oké, lehet, hogy tényleg elszúrtam. Nem voltam azon a szinten, utólag tudom, akkor nem tudtam. Stresszes voltam, ideges, 3 gyerek, munka, mindenféle probléma volt a nyakamon, és ezt most elismerem. Nem is lehettem volna jobb anya, ahhoz képest túl teljesítettem, ahhoz képest a legjobbat hoztam ki magamból. 1. 2. Azért nézd már rá, légy szíves, hogy akarsz te jó anya lenni, hogy akarsz te valamiféle tudást átadni a gyereknek, amikor eszméletlenül változik a világ.
Nyilván vannak alaptudások, tehát én nem az alapokról beszélek, hogy kisfiam, ne nyúlj a kályhához, mert megégeti a kezed. Oké, szülőként véleményem szerint két nagyon fontos feladatod van. Az egyik az, hogy vigyázz a testére. Etesd, itasd, öltöztesd, tartsd biztonságban. Ugye ez az alapfunkció. A másik pedig az, hogy add meg neki mindig azt a teret, amiben ő a lehetőségeket éli meg. Tehát ha felismerted azt, hogy nyomaszt egy ilyen érzés, akkor állj meg, ne engedd, hogy kicsúszson a kezed közül ez az egész dolog, és mondd azt, hogy na jó, ezt most itt megváltoztatom, én ezt már nem fogom a jövőmbe vinni. Miért? Nem csak magam miatt, nem csak azért, mert nekem rossz, nem csak azért, mert stresszképek vannak állandóan bennem, hanem azért, mert ez egy bántalmazás a gyerekem felé, hisz az energiatérben a gyerek mindig érezni fogja, akárhány éves, ha 45 éves, akkor is. Érezni fogja azt, hogy ő ítélet alatt van. És ha ő ezt érzi, ezzel ellen tiltakozni fog, óhatatlanul. Ez egy automata üzemmód. Hogyan tud tiltakozni? Úgy, hogy vagy folyamatosan ellenkezik, és az ellenkezőjét bizonyítja a választásaival, vagy pedig folyamatosan védelmez valamit, és ez még mindig nem az, amit ő, mint önálló, potens, potenciálokkal rendelkező lény hozna abból a térből, hogy nézzük, mit teremt most többet. Ha kell, hibázok, oké, semmi gond, ki nem hibázott előttem. De ha ez be tud kerülni egy elfogadó térbe, ahol tudunk rajta változtatni, akkor egyre inkább mer olyan választásokat hozni, ami mind önmagának, mind pedig a másik személynek hozzájárulás az életéhez. Szóval, anyaként mit tudsz tenni? A legfontosabb, hogy légy boldog. Egy gyerek, ha látja, hogy az anyja boldog, akkor nyugodtan viszi a saját életét. Van miből merítenie, van jövőképe, van hova tartani, és van miért haladni az úton. Hogyan legyél boldog? Önreflexió, segítők, bármi. Otthon meg tudod tenni ezt, hogy már megint van egy nézőpontom. Jössz-mész, mosogatsz, jesszus, már megint van egy nézőpontom, na jó, akkor én ezt most elengedem. Minden, amit erről gondolok, magamról, a szüleimről, a gyerekemről, a férjemről, a feleségemről, most nyilván ugye nőkről beszélünk, tehát, hogy a férjemnek mit kellene csinálni. Elengedem. És ahogy tisztul ki az energiatered, annál inkább leszel egyre könnyedebb, és egyre nagyobb elfogadásba leszel a másiknak a választásaival. Anyák, akik éreztétek már, hogy rossz anyák vagytok, próbáljátok ezt ki. A másik, meg nézzetek rá, ti anyák, én is, hogy milyen felsőbbrendű viselkedés ez, hogy rossz anya voltam, elszúrtam a gyereket, ennek már mindegy, ez annyi. Milyen felsőbbrendű viselkedés ez? Szóval elengednénk ezt már végre, hogy a gyerekeinket kisebbé tesszük, mint mi magunk, és lehet, hogy fizikailag még kisebb tényleg, oké, akkor vigyázz a testére, add meg neki azt az életteret, amiben szabad döntéseket hozhat, amiben szabadon beáraszthatja az érzéseit, a megéléseit, a gondolatait, ahol szabadon megoszthatja veled, hogy éppen most mibe van, mi történt vele. Ennyi a feladatod. Nincs több dolgod. Minden, ami ennél több, presszió, nyomást be, ez kell, vagy az kell, nem. Engedd el. Nézzétek meg, hogy mennyi félre sikerült felnőtt van jelenleg. De azt is vegyétek észre, hogy most van lehetőség igazán a változtatásra. Most van rengeteg eszközünk erre. Szóval elengednéd ezt a felsőbbrendű nézőpontot, hogy megítéled a gyerekedet. Lehetsz éber arra, hogy a gyerek választásai most nem a legnagyszerűbbek, például drogozik, vagy nem tudom, akkor inkább kérdést tegyél föl, mit tehetek, mi lehetek, ami hozzájárulás neki. Mindig a mostból indulj, most mit tehetek. Hogyan tudok vele kommunikálni, kitől kérhetek segítséget, jó? De minden ítéletet, nézőpontot engedj el. Nem tökéletes anyának kell lenned, hanem jelen kell lenned azzal, ami van. És hogyan tudsz jelen lenni? Leengeded a falaidat,
és figyeled, hogy miben van a gyereked. Ez is nagyon nagy hozzájárulás tud lenni ahhoz, hogy a gyerek energetikailag, szóban, gondolataiban és érzéseiben egy partnerre találjon benned. És hogyha ez megtörténik, akkor a gyerek felismerhet önmagában dolgokat, amit simán megváltoztathat. Tehát ezért mondom, hogy ne legyél felsőbbrendű, a gyereked nem buta. A gyereked egy intelligens lény. Lehet, hogy intelligensebb, mint te vagy. Add meg ezt a lehetőséget neki. Oké? Okay? És akkor térjünk ki arra, hogy mindenhol, ahol a gyerek mondja az anyjának azt, hogy rossz anya vagy, és ezzel nem vállalja föl azt a felelősséget, hogy ő bármikor hozhat más választást. Bármikor dönthet úgy, hogy nem követi azokat a mintákat, amit a szülei. Bármikor dönthet úgy, hogy kilép abból a referenciapontból, amit a szülők adtak neki, és választ egy másikat, vagy egy sokkal nagyobb térbe helyezkedik bele. Szóval mindenhol, ahol gyerekként bebújunk amögé, hogy jó, de én csak ennyit kaptam a szüleimtől, hát akkor hogy legyek más? Jó, ezt elengednénk-e? Oké, ez igaz, annyit kaptál, amennyit, vagy annyit fogtál föl belőle, amennyit, és milyen választásokat hozhatsz ma? Szóval mindig van választás. Időnként várni kell. Vagy pici gyerek vagy, akkor nyilván nincs olyan választásod, hogy én most így elköltöztem, szevasztok idióták, én már többet vissza nem jövök. Bizony lehet, hogy éveken keresztül ugye ki kell várni azt a pillanatot, de amikor már tudsz önálló lenni, akkor vállald fel a felelősségét, hogy tudsz választani ebben az életben. Szoktuk azt mondani, hogy ugye általában spirituális ágakon, spirituális metodikákban mondják, hogy de hát a gyerek választja az anyát. Nekem erről az a nézőpontom, hogy ezt is egy ilyen olyan eszközként használjuk, hogy főleg a szülők szokták mondani, hogy jó, hát te választottad, hogy ebbe a családba jössz, hát a te problémád. Szóval mindenhol, ahol ilyen eszközöket használunk, akár ellenállásként, akár védelmezésként, önmagunk védelmezéseként azt is elengednénk-e. Azt teremti a legnagyobbat, ha egyszerűen ott állsz, és megnézed a saját ítéleteidet, nézőpontjaidat, és elengeded. Ez mindig egy nyerő taktika, hogy így mondjam, mindig. És ebbe te lehetsz éber, és mondhatod azt, hogy na jó, ezt igen, ezt köszönöm, nem. Magadnak, a gyereknek, bárkinek hozhatsz olyan választásokat, ami sokkal nagyobb, nagyszerűbb jövőt teremt, sokkal nagyobb, nagyszerűbb kapcsolódást hoz létre számotokra. És hajlandóak vagytok-e mindent elengedni, ami eddig volt. És megszüntetni az összes kapcsolatot. Ugye van az Access-ben egy ilyen nagyon hasznos, minden este megszüntetem az összes múltbéli kapcsolódásomat azzal, akire éppen gondolok. Anya, apa, bárki. És megnézem, hogy mostantól mi lehetséges. Most mit fedezhetek föl abban a másikban. Mi az az újdonság, amit még soha nem vettem észre. De most már, hogy nem a múlt referenciapontjai irányítanak, mi az, amit észrevehetek rajta, mi az, amit láthatok benne. És így mindig egy új ember lesz melletted, egy új gyerek, egy új anya. Szóval millió-millió dolog van ezen. Lehetne beszélni róla még egy órát, de őszintén szólva. Alapok. Ha minősítem a gyerekemet, akkor ítélkezek, még azzal is minősítek, ha azt mondom, hogy én rossz anya voltam. Szóval ezt engedjük el. Engedd el. Mondhatod azt, hogy ezen a ponton nem jól csináltam, de hogyan tudom mostantól csinálni. És ne csinálj több ilyen kivetítést, mert ez egyfajta bántalmazás erre a valóságra nézve, a kapcsolódásokra nézve. Ha neked ez túl nehéz, amit mondtam, és olyan munkát igényelne, amiben nincs rutinod, olyan energiamunkát, akkor csak menj oda a gyerekhez, és mondd neki, hogy figyelj, én mostanában megéltem ezt, hogy lehet, hogy elszúrtam egy-két dolgot, mit gondolsz erről? Szerinted igaz lehet-e, és ha igen, akkor mit? És mire lenne most szükséged ahhoz, hogy ez változzon közöttünk? Hogy egy jobb kapcsolat jöjjön létre. És adj időt a gyereknek, hogy egyáltalán rájöjjön. Hiszen ez egy új valóság. Az anyám nem ítél meg
Akkor az most hogy van? Hogy kell ezt most csinálni? Mi van itt? Nem kell védekeznem? Nem kell támadnom? Nem kell elbújnom? Nem kell begubóznom? Szóval adj időt a gyereknek a változásra. Szóval anyák, legyetek boldogok, mert az a gyereknek a legnagyobb hozzájárulás. Berta Beáta voltam, bárzfacilitátor, coach, keressetek bátran, hogyha szeretnétek beszélgetni, egy facilitálást kérni, egy bárzkezelést kérni. Most vasárnap, szeptember 28-án bárztanfolyamot tartok, és ott bizony van egy-két eszköz, amit meg lehet tanulni ahhoz, hogy az életedet tudjad változtatni, és nem küzdelemmel, hanem könnyedén, örömmel és ragyogva. Van is az Accessnek egy ilyen mondata, az életben minden könnyedén, örömmel és ragyogva árad felém. Mit jelent ez? Hogy tényleg minden könnyedén jön. Minden. Az, hogy nálad hogy csapódik be, az egy más kérdés. És hogyha te egy tiszta terep vagy, akkor az öröm áradása is sokkal könnyebb lesz. Ha tele vagy nézőpontokkal, akkor az öröm így akadozik fönn egyik fal, másik fal, hogy majd akkor, majd ha ez létrejön, majd ha úgy, majd ha a gyerekem ezt csinálja, majd ha nekem így lesz, majd ha annyi pénzem lesz, majd. Oké? Tehát az a cél, hogy áradjon az az öröm. Legyen boldog napotok. Sziasztok!